Sziasztok srácok, én Kristóf 22 vagyok, és ebben a videóban Robloxozni fogunk egyedül. Itt a pizzázót és a kezdőházat megcsináltam, és ezek vannak, de kezdjünk is bele. Bocsánat azért, ha egy kicsit laggolok, de a stúdiót most vettem meg 5000-ért. Na, megyünk föl. Na, itt van 4000-ért. Remélem elég lesz. Nem szeretnék még egy kapukat van. Yeah. És rácok, mindenképpen egy csomó videós kövessetek be. Na. Jó, megnézzük a vidéki házunkat. Ó, 10.000-ért lehet megvenni. De sajnálatos hír. De jól néz ki amúgy ez az autó. Furikázunk addig egyet. Még összegyűlik a pénz. De majd iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és legyen meg ezen a videón a 200 like, én hiszek bennetek. Mennyit ittam? Itt vagyok. Így gyorsabban fog termelődni a pénzem. Na ez azért jó. Jó, az ajtót is megveszem. 6000-ért ezt is. Na, bocsánat a háttérzajért. Na nézzük, ide miket lehet felakasztani. Na, szóval itt lehet kimenni. Jó, hogy ide konyha. Zárzóhoz. Na nézzük. Úgy. Na. És majd a következő videóban írjátok le kommentbe, hogy legközelebb Robloxban mit játszunk. Na, nézzük, összetermelődött már a pénzem. Amúgy ez nekem egy külön akkuntom, csak így megemlítem, mert van egy olyan akkuntom, HAP CCOID. És abban már ebben a műhelynél vagyok, meg a luxus villánál. Csak most az a nevem Krusunsi 12. Ez az összegyűjt a 10k.
Boom. Az igen. Kitettél játék magadért. Írjátok el a kommentben. Következő videóban ezt folytassuk, vagy másik játékot. Egy ilyen edzőset. Majd lelőttem a poént. Majd a kövi videó azt nem árulom el, de annyit elárulok, Robloxos lesz. Mert azt ebben a videóban megpróbálom kifullozni. Mert eddig csak 4 feliratkozom van. Szóval iratkozz föl, nyomd be a csengőt, hogy jöjjön még több videó. Na, ezt is megteszem. Jó, a lag már elmúlt. Bocs ezekért a hangokért. Meg iratkozzatok fel a Lex Triggerre, meg ezt kinevezem Sajt 32-re. Ő egy jó videós. Miatta kezdtem a videózni. Nekem 3 akkutum is van. Egy hab, cöcö, idis, meg habcó idis. Egy széven. Mind a 2 akkutum van. 20 000? Mi? Oké. Jó. Na. Nézzük. Na. 650. Meg lesz. Ez az. Ez azért jó, klafa. Iratkozzatok fel Sándor 109-re. Ő egy jó videós. Ő is. De ezt így halkan mondom. Sajt 32-re. Ő miatt kezdtem el videózni. Ez a klotyó lesz. Jó, a klotyó ráér. Na. Így né. Na. Így. Bocsi, nem érzétek, vécézek. Ez csak egy poén volt. Na. Így né.
Itt is lesz egy olyan, oké. De sziasztok, srácok! Én Kristóf 12 voltam. Ha tetszett a videó, írjátok le kommentbe, hogy legközelebb mit játszunk. És folytassuk ezt. Szóval ebbe a videóba ennyi fér bele. Hát, sziasztok!